Gyere elő! Mondja neki, gyere elő! Mondja neki, bújj elő, mondja elő! Cici, gyere elő! Bújj elő, Józsi! Bújj elő! Kicsit csendben Józsi légy. Józsi! És reméljük, hogy ott volt egyszer egy szívbújja. Józsi, gyere már elő! Józsi! Józsi! Franciaország. És a Franciaországban az alapítókat ugye. Józsi! Ezért ugye Magyarországon nem ő fogjuk alapítani. És tehát utána több ember is elváltak, ugye már a kárszínész világkép. Józsi! Eléget, ugye az alapjában mint egy papa is, ez a kársz nagyon jó, tehát alkalmas egy szerszámfára, alkalmas egy fizikfára. Tehát beszélgessetek! ez jutott meg az, hogy minket sarok tartsanak. Tehát, hogy ezt is elvegyék, ezt a kevés értéket is, és akkor azt akarja, hogy te ugye a gyengébb minőség a világ, tehát már úgy akarod megmondani, hogy világminőségben, mert akkor mondjuk meg repcének a világot. Tehát nem tudom, kóstold el olyan? Amúgy észrevágja a különbség, mert egy apásznak nagyon finom, igen, teljesen más. Most már felrakod egy véregző felmos. Egy ühöngő kon. Az is már tényleg azt mondom, hogy tényleg jó. Más. Most kukja, úgy néz ki. Kukucs! Mondja, hogy hol a bab, mit a bab. Józsi. Várjad meg, állj! Én nem. És tehát igen, nem. Ráállt ezt az otthondákat is, mert sok dolgokban járunk el, mert mi is eljárunk. És ő mondta, hogy Jóska már, nem írja? te itt jössz egy nap, Mondja már itt több. 3 órával. De neked különösebben nagyon biztos, nincs elméletben is, pálinkát, elméletben is. Kezd, mész, most, azt mindjárt valami, amikor fúr. Hát különben mondta neki az a legnagyobb baj, ugye, hogy senki nem akarnak dolgozni, csak várjon, hogy ennyi a légy a rész. Hát úgy meg És azért, hogy így vagy, hogy így nem a kollégák nem elmásában, hogy hát akkor is megvan a rizikó. nem, abban, tehát ennyit belőlekat a tudod. Én azt mondtam, hogy nem nyilván, de nem megvan. De azt mondod, hogy te kiviszed Kingsvárosból, itt azt hiheted 3-4 évig. Nem több hónapon keresztül. Ott voltak a szerencsében fiatalok, ilyen valamelyik idősök, és hiába hoztak, hogy 40 sárga ugor. Hát ez 2 alkalommal kiviszed, ez főtesz ugornak. Tehát utána vége, tehát ez hiába. Többször nem érted ki, mert összeesik. 3 napot néti szedett állapotból dolgoznak. Utána nem vannak előtt. Harmadiknak nem vannak előtt. Hát sajnos most még nagyon szép. És a zuborkának a színe zöld. Nagyon A későbbiekben érik, akkor zöld marad. és rettenetesen látszik ez a szoros piac, hogy Az már szintén hát itt is nagyon visszhang van már elnézést, mert tegnapig volt, láttam, egyszerűen úgy képzeljétek el, hogy eddig tavaly hemzsegtek a románoktól, a oroszoktól, meg a ukránoktól, meg a szlovákoktól. Ugye, még együtt beszélni, hogy még akkor tavaly beszélni, hogy ezt a legjobb, mert a magyarnak nem nagyon kell, és most meg senki. Tehát, hogy így benyomta az orosz, hogy azt, hogy meg kell, ugye ezeket az országokat a rendet elfelejtették, mindennel. Ugye már Lengyelországnak jobb a adottsága, mint Magyarországnak, de viszont nem tud olyan értékérő semmiben teremni. Tehát a világon mi termeljük a legégesebb, legfinomabb terméket. Tehát nekünk a mezőgazdaságunk a világhírű, ugye a legjobb.
tanultuk is a kukoricát elmeg, és így nálunk Magyarországon is olyan például, hogy a legkedvezőbb éghajlatot és a legkedvezőbb legnagyobb mennyiséget le tudja adni. Tehát Magyarországon úgy, hogy ugye itt nincs kémikus teengedés. Hát és a legnagyobb elmékünk, a babonatejvék, ahogy most kiadottam, kerülni, mert egyszerűen az állami tárolásra már megvan, a lakosságos már megvan, és mindig az a több, sajnos ez lesz is, és hogyha valaki nem ilyen kár akarok lenni, de valaki visszafigyel, tehát az évek után, ugye szokták azt mondani, hogy a történelem ismétli önmagát. Ugye ez egy örökmondás. Hány éve volt világháború? 70 éve. Ugye mikor lett vége? 44, 44. Én nem tudom, hogy elnyomod össze akkor a másik világháború. 70 évvel vagyunk már utána, és most beindult egy nagy hatalom. És itt kezdődik majd. Itt 100%-ban lesz. Itt fog elkezdődni valami, mert ugye ezzel még csak behúzta, hogy letámadta Ukrajnát, az ukránok most nem hagyják magukat, ugye most elzárta magát Oroszország, és senkitől nem ér semmi az Unióból, tehát az európai részből, és senkitől nem ér semmi, és ez olyan vitát fog tudni, lesz, hogyha ugye Putyin nem enged, akkor itt látni kezdődés. Sajnos az a baj, hogy mindenki csak akarnak válni. Ettől voltunk, hogy a legnagyobb passzok, hogy elnézést. Aztán az annatáról volt, hogy dolgozott nagyon sokáig, és mondta, hogy most már ugye nem volt ilyen nem kell, csak a nagy almon kell, az kész. Tehát utána minden elmegy. Akkor az olyan tapasztalatból a tatárminiszterében, hogy igazgatóval, az mindenki. Nekem is ott van család ismerősöm, az öreg doktor Rémi a Kéklány, olyan házat, akkor a fiatal